Ma minden szentek, holnap pedig halottak napja van. Ma este már erdészerte kivilágosodnak a temetők, elhunyt családtagjainkért, barátainkért gyújtunk gyertyákat. A lelki felkészülődésben segíthet a következő két vers. Az első Babits Mihály ősz és tavasz között Bíró József előadásában hangzik el. Ennek a versnek a parafrázisát írta meg és mondja el a kortárs költő Fekete Vince. Elzengett az őszi boros ének, megfülett már hűse a pincének. Szél s víz csap a csupasz szőlőtőre, lúd bőrzik az agyagos domb bőre. Elomlik, és puha sárrá rothad, mint mezítelen teste egy halottnak. Este van már. Sietnek az esték álnokul, mint a tolvaj öregség, mely Lábújhegyen közeledik halkan, még egyszer csak ugrik egyet, és itt van. Nem tudjuk már magunkat megcsalni. Ó, jaj, meg kell halni. Meg kell halni. Leesett a hó a silány földre, talán csak, hogy csúfságát befödje. Most olyan fehér, mint szobánkban este fekhelyünk, ha készen vár megvetve. Puhadunnánk, makulátlan párnánk, és mintha a saját ágyunkon járnánk, mint a pajkos gyerekek. Amíg nem akaródzik lefeküdni szépen, sétálnak az ágy tetején, ringva, míg jó anyjuk egyszer meg nem unja, s rájuk nem zeng. Paplan alá, hajtsi! Ó, jaj, meg kell halni. Meg kell halni. Már az év, mint homokóra fordul. Elfogy az ó, most kezd fogyni az új. És mint unt homokját a homokóra, hagyja gondját az óév az újra. Mennyi munka maradt végezetlen, és a gyönyörök fája megszedetlen. Türelmetlen ver a szívünk strázsát, mint az őr, ha tudja már váltását. Idegesen nyitunk száz fiókot, búcsú ízzel izgatnak a csókok, öreg öröm nem tud vigasztalni. Ó, jaj, meg kell halni. Meg kell halni. Olvad a hó, tavasz akar lenni. Mit tudom én, mi szeretnék lenni? Pehely vagyok, olvadok a hóval, mely elfogy, mint könny, elszáll, mint sóhaj. Mire a madarak visszatérnek, szikkad a föld, híre sincs a télnek. Csak az én telem nem így mulandó, csak az én halálom nem halandó. Akit egyszer én eleresztettem, az a madár vissza sose reppen. Lombom, ami lehult, sose hajt ki. Ó, jaj, meg kell halni. Meg kell halni. Barátaim egyenként elhagytak, akikkel jót tettem, megtagadtak, akiket szerettem, nem szeretnek, akikért ragyogtam, eltemetnek. Ami betűt ágam írt a porba, a tavasz sárvize elsodorja. Száradt tőke. Unt tavalyi vendég. Nekem már a tavasz is ellenség. Csak te borulsz rám, asszonyi jóság, mintha letört karóra a rózsák. Rémült szemem csókkal eltakarni. Ó, jaj,
halni. Meg kell halni. És az óra tiktakolva fordul, ünnepelők jönnek csapatostul, és a hangos gépjármű folyamban víjognak a dudák egyhuzamban, intnek nekik, visszaintegetnek, nem állnak meg, mennek, egyre mennek. Menni kéne, tán felállni innen, valaki vár, tán, hogy megsegítsen, CD forog, és forog a dalban, itt a tél, és itt az éj is halkan, és a fény s a láng a kis tüzekben angyalra vár, újra megszülessen. Álmodik már, álmodik a város, szőrszitáján minden szemcsét átmos. Angyal, ember, por vagy sár vagy pára, álmodik már egyként mond a szája. Ég s föld között akárcsak a vágyak, apró fények fellebegnek, szállnak. Nyoma sincsen gólyának, fecskének, elhúztak az árusok is délnek. Méhek döngte platókról az édes szőlőlevek, hűs pincékben érnek. Szél fúj be az üres kupacokba rakott fagyos káposztahalmokba. Mint az este, olyan most a lég is, ahogy koszos poharakba mérik émeítő vodkájuk egy bódé szűk ablakán át, akárha hólé, sok-sok forró, egyenletes korgyban, pára száll fel, pára libben onnan. Már csak néhány kofaárnya posztol, rakosgat a betonasztalokról fagyos cellert, répát, krumplit, eltett tormát, tárkonyt, mindent, amit termett a kert nyáron, mert az este itt van, és itt a tél, és itt az éj is nyomban. És az éjben kigyúlnak a fények, színes füzér, lámpák, izzók égnek, hangfalakból rekedt zene hallik, s mint az ág, ha terhe alatt hajlik, vigadóból, diszkóból, meg pubból, vonul a nép, mint kaptárból, bolyból. Itt a tél és itt az éj is halkan, szétterül már, mint egy édes paplan, lábakra és kezekre is mászik, ránk borítja sapkáit és sálit. Úgy takar be, ringat, zsongít, altat, mind a földet, ezüsttel a harmat. Várva a zsák száját oldó kézre, az álomból néznek fel az égre, hogy hoz nekik régi havazást is, apáthoz és vissza nagyapát is, nyarakat és azt a régi kedvet, amit ők már majdnem elfeledtek. És egy árny a reszkető magasból földre lép és meglepődik attól. Metsző szél fúj, didergeti kedvét, havon, jégen, vére, mintha festék, s olyát tetsző, mint a lengő pára, hőt lehelő kályha. Holnap talán újra itt a holnap talán, s holnap újra holnap, és ami volt, sár lesz abból semmi, s aki itt volt, s akar tenni-venni, olyan, mint ő, testre és termetre, mint a pára vagy por szétpörgetve. És ha eljön újra el az este, vár az éjre türelmesen fekve, dolgai is, mint cipők ragyognak, s forog az éj, s a házak forognak, tiszta cipők készen létbe téve, s rajta a föld 2 méternyi mélye. Köszönöm szépen!